Hát itt vannak a tenyészgalambjaim, ebből fogom az utódokat. Ezek a versenyzők. Ezeknek majdnem olyan születéséje, mint az embernek. Ez egy hím most. Gunár, úgy lehet mondani. Ebből kell neki az utódok. Ezeket szoktam begyűrűzni fiatal korban. De ezek hazajönnek, akárhova teszem őket. Vagy 70 darab van, vagy 80 körül a tegyes galambokkal. Az a törzsejük, az a draut, arra szoknak ülni. Van egy idősebbik fiam, azzal építettem meg a vejemmel. Azt gondoltam, hogy örökig így lehet, még élek, mondom, galambászkodok, de hát sajnos nem úgy történik. Nekünk arra lehetőség nincs, hogy egy életet újra kezdjünk. Honnan vásároljunk házat? 2014 óta, hogy megtörtént ez a probléma, azóta versenyezni nem tudok velük. Mert én befizetek egy, mit tudom én, egy versenyre, azt vissza nem kapom, és akkor nem is tudok versenyezni. Hát hogy? Azt se tudja az ember, mikor költözhetnek, vagy mi van, azt akkor hogy galambászkodjak. Mert az embernek kedve volna, mert ebbe gyönyörködik az ember, az az igazság, mert csinálom, nagyon régen van. Hozzá vannak ezek a galambok, már jóformán nyelvű, annyira imádom őket. Hát ez van. Már azt se tudjuk már holnapra, mi van velünk. Mert hova vigyem? Az utcán nem galambászkodhatok.